A köznevelés is egy versenyről szól, amelyben a szakképzés sem szeretne lemaradni, és a legfontosabb, hogy bármilyen iskolatípusba jelentkezik a tanuló, sikeresen végezze el. A legjobb, ha olyan szakterületet választ, ahol később munkahelyet is talál. A 2016-17-es tanévtől átalakul a középfokú oktatás rendszere, és a reform ezt a célt szolgálja. A számadatok szerint is jelenleg jóval több tanuló szeretne gimnáziumi végzettséget, érettségit, mert noha vannak, akik célzott továbbtanulási szándékkal jelentkeznek egy-egy intézménybe és mennek tovább a felsőoktatásba, mellettük akadnak, akik a gimnáziummal csak időt szeretnének nyerni, és 4 évig gondolkodni, hogyan és merre tovább. Közelít az 5000-hez azoknak a 8-osoknak a száma, akik most a pályaválasztás előtt állnak. Szeretnék ebből a szeletből minél nagyobbat kihasítani a szakképző intézmények, a majdani szakgimnáziumok és szakközépiskolák számára. A Máté-Szalkai körzetben, a Máté-Szalkai tankerületben ez 552 gyereket jelent, pontosan erre a számra emlékszem. De azt azért látni kell, hogy ezeknek a gyerekeknek nagy része továbbra is a megszokott trendnek megfelelően valószínűleg gimnáziumi érettségi felé fog majd elmozdulni. A gimnáziumokban jellemző a többletbeiskolázás. A szakgimnáziumokból érettségi mellett valamilyen szakképzettséggel kerülnek majd ki a diákok. Innen is mehetnek tovább tanulni, de ha akarnak, dolgozhatnak is. Már elkezdődtek a tájékoztatók, roadshow-k, és minden térségben bemutatkoznak a képzőhelyek kínálatukkal. Nyílt napokat tartunk, nem egyet, nem kettőt több helyen, tehát lehetőséget biztosítunk az általános iskolai tanulóknak, hogy testközelből megtapasztalják a képzéseinket. Erre nagyon jó példa volt a Nyírbátori Betlen nyílt napja, ahol egy forgószínpadszerű szakma bemutató rendszer volt. Személyesen is volt szerencsém ezen részt venni, és a gyerekek nagyon élvezték. A középfokú oktatásban, amellett, hogy bizonyos szakterületeken kevesen tanulnak, sok a hiányszakma, a jelenlegi szakmunkás képzésből a diákok 35%-a lemorzsolódik. Ez probléma. A fenntartó minisztérium a következő évben egy úgynevezett GINOP pályázattal segíti a gyengébb iskolai teljesítményből adódó eltéréseket, a hátránykompenzálást. Ehhez a célzott programokat a centrumok készítik majd elő.